1847-et írunk, Semmelweis 29 éves, rengeteg anya és újszülött hal meg, egy gyermekágyi láz nevű korban, legalábbis ezt hiszik, és ő az egyetlen, egy bécsi klinikán magyar orvosként, aki sejti, és aztán majd tudja, hogy ez valószínűleg nem az, amit hisznek, hanem ez valami hiba, egy orvosi hiba. És szépen lassan rájön, hogy tulajdonképpen az ő kezétől is rengetegen haltak meg. Színészileg alapvetően érdekes, hogy Semmelweis élt, és nagyon sokat tudunk róla. Izgatottan lehet keresni a miérteket, miért és hogyan történt. A Semmelweisben nekem az a fantasztikus, hogy a leírások alapján ő egy viszonylag mogorva, antiszociális, hűvös ember volt, magának való. Mégis a szülésnek az aktusa, a szülés intézménye, az őt teljesen megváltoztatta valószínűleg. Tehát az, hogy a kezében fog egy ilyen fura, hűvös, szikár ember egy újszülöttet, és úgy fogja, hogy ő segített a világra hozni, és nézi vele párhuzamosan az édesanyját, akire meg büszke, mint egy cinkostársra, vagy egy bajtársra. Ez színészileg nagyon szép és izgalmas feladat. És én ebben látom az ő nagyszerűségét egyelőre, hogy talált valami olyat az életben, ami fontosabb, mint ő saját maga. Ha arra adja magát egy alkotói stáb, hogy egy történelmi figuráról készít filmet, akkor hajlamos az ember belecsúszni abba, hogy példaképet akar állítani. A történet, meg a személy, az lehet példás, de a színész csak az embert láthatja, és minél több negatívumát, és minél több pozitívumát, a lelkének minél mélyebb és minél magasabb pontjait találja meg, annál komplexebb és annál valódibb alakot faraghat. Majdnem az egész film arról szól, hogy Semmelweis kutatja, hogy mi az ok, miért halnak meg ennyien. Ez igazából egy krimi, egy ilyen egészségügyi krimi 1847-ből, kosztümökben. És én úgy is játszottam a szerepet a harmadik forgatási hétig, mint egy krimi, szikár arccal és éles szemekkel kutatom, hogy mi az ok. De amikor legelőször forgattuk azt, hogy egy színésznő ült a szülőszékben, és kezembe adták a kisbabát, és szokogott, de így remegett az egész teste. És csukva volt tőle a szeme, és így fölemeltem, így kinyitotta a szemét, és elhallgatott. És így forgott a kamera, de éreztem a tenyeremen a szívverését hátul, és így odaadtam az anyukát játszó színésznőnek. És onnantól kezdve nem egy krimit játszottam, tehát nem az volt a Semmelweis mozgatórugója, hogy megtalálja ezt a kort, hanem hogy megmentse ezeket a babákat, meg az anyukákat, ami lényegileg ugyanazt jelenti, de mégiscsak egészen máshonnan dolgozik. Onnantól kezdve az ember lelke. Akkor éreztem meg azt, hogy na most már bennem lakik valamennyire a figura, és nem akarom őket elveszíteni. És még rosszabb ebbe az egészbe, ami őrítő, ami szerintem megőrítette, meg engem is az tesz izgalmas pályára a szerepben, hogy ránézel, és megszakad a szíved, hogy el fogod veszíteni, és tudod, hogy saját magad miatt. De nem tudod, hogy mi a baj. És tulajdonképpen ez az ember életében ez, hogy valakit elveszítesz, és te vagy a hibás, de nem tudtál mit csinálni. Ez brutális energia. És ez színészileg nagyon értelmezhető. Olyan egy szerepbe belebújni, vagy átérezni, amit ő érez, mint mondjuk szerelmes lenni valakibe. Hogy ezt csak megismered, megtetszik, egyre közelebb kerül, és apró momentumok történnek, és egyszerűen beleszeretsz a szerepedbe. És már nem az van, hogy szeretnéd jól eljátszani Semmelweist, hanem nagyon szeretnéd, hogy amikor majd megnézik a filmet, akkor nagyon szeressék, vagy megértsék őt. És nem azért, mert hősies, nem azért, mert példakép, hanem pont azért, mert nagyon emberi.